A 7 legjobb zöldség, amelyek megvédhetnek a szívrohamtól. Képzeld csak el, felriadsz, a mellkasod görcsösen összeszorul. Lélegzeted sekély, szédülés ködösíti el az elmédet. Ezek a hátborzongató tünetek lehetnek az egyetlen előjelek, mielőtt egy szívinfarktus lecsap, gyakran kegyelem vagy figyelmeztetés nélkül. A rémisztő valóság az, hogy emberek ezrei élnek nap mint nap úgy, hogy csak egy szívdobbanás választja el őket a katasztrófától, mit sem sejtve arról a néma pusztításról, amely az artériáikban zajlik. A felszín alatt ott rejtőzik az érelmeszesedés, a plak lassú, könyörtelen felhalmozódása, amely nesztelenül folytja el a szív oxigénellátását. Ritkán akadnak jelei, mire felbukkannak, szinte már túl késő. Sőt, a kutatások szerint szívbetegséggel élők közel fele nem sejti, hogy egy időzített bomba ketyeg bennük mindaddig, míg egy szívinfarktus be nem robban. Az egyetlen mód, hogy szembeszállj ezzel a rejtett ellenséggel, ha irányítást szerzel, elsősorban azzal, mit teszel. A néma gyilkos árnyékában bizonyos zöldségek felvillannak, mint erős szövetségesek. Ez a videó bemutatja azt a 7 zöldséget, amelyek képesek megtisztítani az artériákat, és ezzel esélyt adnak, hogy megküzdj a szívbetegségek sötét árnyában. Ha mindennapi rutinodba beépíted ezeket a létfontosságú élelmiszereket, akadályt húzol magad és a mindig jelenlévő fenyegetés közé. Először is a fokhagyma. Erejével és markáns ízével a fokhagyma mélyen gyökerezik konyhákban és patikákban egyaránt, híres arról, hogy távol tartja a bajt. Titkos fegyvere az allicin, egy vegyület, amely a gereszt összezúzásakor keletkezik, összekapcsolva a fokhagyma sorsát a szívedével, talán a javadra billentve a mérleget. Amikor a fokhagymát összezúzzák vagy felszeletelik, átalakul, allicin szabadul fel a húsából, kínes vegyületeket szabadítva fel, amelyekben több rejlik, mint puszta egészségügyi ígéret. Az árnyékban ezek az illékony anyagok felfedik valódi természetüket, gyulladáscsökkentő és antioxidáns hatásokkal küzdenek az oxidatív stressz, a szív védelmét alattomosan rágó néma rothadás ellen. A fokhagyma vérnyomást befolyásoló ereje nyugtalanító, a magas vérnyomás, a néma gyilkos, észrevétlenül lopakodik, de a fokhagyma bajós arzenájával tompíthatja ezt a fenyegetést, finoman átformálva a vér áramlását kitágult, engedelmes erekben. A levegőben terjengő enyhe fokhagymaszag komor ígéretet hordoz a koleszterin számára is. Jelenléte üldözi az LDL koleszterint, az erek elmesszesedésének és megkeményedésének építését. Tanulmányok suttogják, hogy a fokhagyma szedése visszaszoríthatja a koleszterinszint emelkedését, aláásva az érfali plakkok kialakulásának alapját, amelyek belülről folytják a szívet. És így sem áll meg a fokhagyma, csendben megbontja a vérrögök ördögi terveit. Ezeket a halálos állarcosokat, akik arra várnak, hogy elzárjanak egy artériát, és katasztrófát idézzenek elő. A fokhagyma megakadályozza, hogy a vérlemezkék a sötétben összetapadjanak. Így csendben meghiúsítja a gyilkos rögök kialakulását. Egy nyugtalanító képességeivel a fokhagyma az egészség és a veszély határán áll, egy őszi orvosság, amelyet dermesztő fájtja borít. A friss fokhagyma számtalan ételbe megtalálja az útját, átható eszenciája átszövi az ártatlan salátáktól a tartalmas főételekig mindent. Jelenléte egyszerre csábító és metszően erős, minden falatnak különös élt ad, suttogva évszázadok hagyományába burkolt, titokzatos egészségügyi előnyökről. Azok számára, akiket zavar a fokhagyma túlzott intenzitása, az érlelt kivonatok és étrend kiegészítők árnyos alternatívaként tűnnek fel. Valódi hatásaik pedig némán leselkednek a háttérben. Mielőtt ezekre a készítményekre rászánnánk magunkat, egy orvossal folytatott beszélgetés elirányíthat a láthatatlan veszélyektől. De óvakodj, ha vakbizalmat szavazol a fokhagymának, veszélyes ostobaságba esel. A fokhagyma nem csodaszer, amely képes elkergetni a sors komor szándékait. Ha teljes egészében erre az őszi gumóra támaszkodsz, feladva a józan észt,
és elhanyagolva az egészségmegőrzés egyéb alapszabályait, változatos étrend, mozgás, rendszeres ellenőrzések. Bajt hisz magadra. A kockázat még nagyobb azok számára, akik vérhígítót szednek vagy műtét előtt állnak, hiszen a fokhagyma észrevétlen, hígító hatása egy egyszerű vágást is vérpatakká változtathat. Végső soron a fokhagyma a természet kétérű ajándéka, karakteres íz, a jólét eszköze, és emlékeztető arra, hogy a leghétköznapi fűszer is rejthet árnyakat. Élvezd, de maradj éber, csak a mértékletesség és az elővigyázatosság választ el attól, hogy hatalmának rejtett veszélyei utolérjenek. A paradicsomok minden kulináris sokoldalúságuk ellenére többet hordoznak magukban, mint amit ragyogó felszínük mutat. Tele vannak tápanyagokkal, amelyek segíthetnek megvédeni a szívet, legalábbis ha ilyen egyszerű lenne a dolog, mint jól táplálkozni. A likopin, a pigment, amely a paradicsomok mélyvörös színét adja, az élvonalban áll ezek között, a reménykeltő hatások között. Ezt az antioxidánst a tudósok gyakran dicsérik, mivel tanulmányozták, hogy képes-e csökkenteni a szívbetegségek kockázatát, elhárítva a szabadgyököket, mielőtt azok kárt okozhatnának. Ennek ellenére ez egy csendes, szinte láthatatlan harc. A likopin ígérete az, hogy lassítja az oxidatív stressz és a krónikus gyulladás előretörését, de a szív sebezhető marad egy bonyolult világban. Akik rendszeresen fogyasztanak paradicsomot, némi megnyugvást találhatnak azokban a kutatásokban, amelyek összefüggés mutatnak a gyümölcs és az alacsonyabb LDL koleszterin szint között, a hírhedt rossz koleszteriné, amely az artériák falához tapad és beszűkíti az éltetővéráramlást. A remény az, hogy az artériákat tisztán tartva, az élelmeszesedés távol tartva a vér akadálytalanul áramolhat, de sokak számára ez a kockázat sosem tűnik el teljesen, a paradicsomok káliumot is kínálnak, ez egy létfontosságú ásványi anyag, de ismét csak egy szerény védelem az ingadozó vérnyomás ellen. A kálium próbálja ellensúlyozni a nátriumot, arra ösztönöző a szervezetet, hogy szabaduljon meg a felesleges sótól, és ellazítsa a szűk ereket. Mégis az ideális vérnyomás sokak számára ingatag dolog marad. A magas vérnyomás továbbra is komoly fenyegetést jelent, néha fikket hányva bárki erőfeszítéseinek. Egy újabb szálat szőve az összetett hálóba. A paradicsomok tartalmaznak eszkuleozid-át is, egy vegyületet, amely a héjon található, és amely lehetséges előnyöket sejtett a koleszterin és triglicerid szintek tekintetében. A kutatások arra utalnak, hogy ez a vegyület talán enyhén csökkenti az LDL és a triglicerid szintet anélkül, hogy érintené a védelmet jelentő ODL-et. De még ez is csupán egy darabja egy jóval nagyobb folytonos harcnak a szívbetegségek ellen. Egy küzdelemnek, amely az összes paradicsomi előny ellenére is gyakran hagyja az embereket nagyobb bizonyosságra vágyva. Úgy tűnik, hogy a paradicsom rendszeres fogyasztása segíthet a vérzsírszint kordában tartásában, ezáltal némi védelmet nyújtva a szívbetegségek ellen. A paradicsom könnyedén hozzáadható a legkülönfélébb ételekhez, így szinte észrevétlenül beépíthető a mindennapi étrendbe. Frissen salátákon és szendvicsekben, turmixokba keverve, vagy tartalmas levesekben lassan főzve. Még az is növeli a szervezet likopin felszívódó képességét, ha enyhén olívaolajjal főzzük, hiszen a likopin egy hasznos antioxidáns. Mégis minden konyhai egyszerűségük és mindennapiságuk ellenére a paradicsom csendes ígéretet hordoz a jobb szív egészsége felé. Ez az ígéret gyakran észrevétlen marad, különösen amikor megszokásból vagy kényelemből nyúlok. Kevésbé tápláló ételekhez. Paradicsomot tenni az ételeinkhez aprónak tűnő döntés, mégis olyan csendes próbálkozás, amellyel egy kicsit jobban vigyázunk magunkra, abban a reményben, hogy egy kicsit tovább óvjuk a szívünket, még akkor is, ha ezek a pillanatok gyakran szinte észrevétlenül siklanak el. A spenót sötétzöld leveleivel és zsenge harapásával régóta megtalálható minden konyhában,
és szelíd külseje alatt bőséges mennyiségű nitrátot rejt, amelyek elfogyasztva nitrogén-oxiddá alakulnak, segítve az ereket vagy fereket, hogy kitáguljanak, és a vér könnyebben áramolhasson. Mégis, miközben próbáljuk magunkévá tenni ezeket az ételeket az egészség ígéretében, gyakran marad egy halvány érzés bennünk arról, mennyire törékenyek ezek a próbálkozások a nagyobb küzdelmekkel szemben, amelyekben nem mindig van beleszólásunk. Ez a folyamat javítja a vérkeringést és csökkenti a vérnyomást, ami megkönnyíti a szív munkáját. De a Journal of Nutritional Research című folyóiratban megjelent kutatás szerint azoknál, akik rendszeresen fogyasztottak spenótot, jelentős csökkenést tapasztaltak mind a szisztolés, mind a diasztolés vérnyomás értékekben. A spenót emellett gazdag káliumban, amely egy kulcsfontosságú ásványi anyag a szív egészségéhez. A kálium segít kiegyensúlyozni a nátrium hatását a szervezetben, ezáltal támogatja az egészséges vérnyomásszintet. Már csupán 2-3 csésze spenót majdnem 600 káliumot tartalmaz, ami komoly hozzájárulás a napi szükséglet teljesítéséhez. Ezen túlmenően a spenót számos antioxidánst is tartalmaz, amelyek tovább javítják a szív- és érrendszeri egészséget. A lutein és a klercetin többek között harcol az oxidatív stressz ellen, amely károsíthatja az artériákat és növelheti a szívbetegség kockázatát. Ezek az antioxidánsok semlegesítik a káros szabadgyököket, így segítenek megőrizni az erek épségét, és támogatják a szív megfelelő működését. A spenót beillesztése az étrendbe könnyű és élvezetes, jól működik nyersen salátákban, köretként párolva vagy turmészba keverve, táplálóbbá téve bármilyen fogást. Mégis érdemes mértéket tartani. Akik hajlamosak vesekő képződésére, legyenek óvatosak a spenót oxalát tartalma miatt, és a véravadásgátló szedőknek is ajánlott egyeztetni orvosukkal, mert a spenótban található K-vitamin befolyásolhatja ezeket a gyógyszereket. Tovább menve, a vörös káposzta alacsony kalóriatartalma mellett rendkívül gazdag létfontosságú tápanyagokba. Egy csésze nyers, felaprított lila káposzta 28 kalóriát, 1 g fehérjét, 7 g szénhidrátot és 2 g rostot tartalmaz. Kiemelkedően gazdag C és K-vitamin forrás. Ezekből a napi szükséglet 56% illetve 28% biztosítja. A lila káposzta emellett jelentős mennyiségű 6 vitamint, a vitamint, káliumot, tiamint és riboflavint is tartalmaz. Emellett kisebb mennyiségben megtalálhatók benne olyan ásványi anyagok is, mint a vas, a kalcium, a magnézium, a foszfor, a réz és a cink, ami tápanyagban gazdag zöldséggé teszi. Feltűnő lila színét a magas antocianin tartalomnak köszönheti, amely egyfajta flavonoid antioxidáns. Kutatások ezekhez a pigmentekhez számos előnyt kapcsolnak, például a gyulladás csökkenését és a krónikus betegségek kockázatának mérséklődését. Valójában a lila káposzta antioxidáns szintje körülbelül 4,5-szerese a fehér káposztáinak. A magasabb antocianin bevitel összefüggést mutat a szívbetegségek alacsonyabb kockázatával. Kutatások szerint azok a nők, akik több antocianinban gazdag élelmiszer fogyasztanak, 11%, 32%-kal kisebb valószínűséggel kapnak szívrohamot. Az antocianinok továbbá hozzájárulhatnak a vérnyomás csökkentéséhez is. A lila káposzta több mint 36 különféle antocianin tartalmaz, ami kiemelkedő forrássá teszi ezeket a szívbarát vegyületeket tekintve. Az antioxidánsok mellett a lila káposztában lévő rost segíthet a koleszterin szint csökkentésében, míg a kálium tartalma a normál vérnyomást támogatja. A vörös káposzta beillesztése az étkezéseidbe egyszerű és rengeteg előnnyel jár. Ropogós állaga és enyhén borsos íze tökéletesen kiegészíti a salátákat, koleszlaukat és számos főtételt is. Ha rendszeresen fogyasztasz vörös káposztát, nem csak a konyhai sokoldalúságát fedezheted fel, hanem a szíved egészségéért is sokat tehetsz. Most pedig a chili paprikákról jellegzetes csípőségük a kapszaicin nevű aktív vegyületből ered,
amit széles körben vizsgáltak a szív egészségére gyakorolt hatásai miatt. A kapszaicin javítja a véráramlást azáltal, hogy segíti az erek ellazulását és kitágulását, ami így csökkenti a szív munkaterhét. Ez a jobb keringés azt jelenti, hogy az oxigén és a létfontosságú tápanyagok hatékonyabban jutnak el a testben mindenhová, így támogatva az általános szív- és érrendszeri egészséget. Ráadásul a gyakori chili paprika fogyasztás összefüggésbe hozható a szívbetegségek miatti halálozás alacsonyabb arányával. Egy átfogó tanulmány, amelyet a Journal of the American College of Cardiology közölt, több mint 22,0 embert követett 8 éven át, és hangsúlyozta ezeket a pozitív hatásokat. Kutatások kimutatták, hogy azoknál az embereknél, akik hetente 4-nél többször fogyasztanak chili paprikát, közel 34%-kal alacsonyabb a szív- és érrendszeri eredetű halálozás kockázata azokhoz képest, akik ritkán vagy soha nem esznek chilit. A chili paprika nem csak az ételek fűszerességét emeli, hanem a zsíranyag cserére is hatást gyakorol. A csípőségért felelős vegyület, a kapszaicin elősegíti a zsírok lebontását, ezáltal hozzájárul a koleszterin szint csökkentéséhez. Az alacsony sűrűségű lipoprotein koleszterin szintjének csökkentésével a chili segíthet megelőzni az érfalakon kialakuló plakkok képződését. A kapszaicin emellett figyelemre méltó gyulladáscsökkentő tulajdonságairól is ismert. Mivel a krónikus gyulladás számos szív- és érrendszeri probléma egyik meghatározó tényezője, a kapszaicin által előidézett gyulladáscsökkentés további védelmet jelent a szív- és az erek számára. A chili paprika beillesztése az étrendbe ízletes módja a szív- és érrendszeri egészség támogatásának. Legyen szó levesekről, salátákról, pörköltekről vagy szószokról, sokoldalúságának köszönhetően szinte bármilyen fogásban elhelyezhető, így egyszerre teszi izgalmassá az étkezést, és támogatja a szív egészségét. Ugyanakkor fontos a mértékletesség, mivel túlzott fogyasztása emésztési panaszokat okozhat. Most rátérve a brokkolira, ez az élénkzöld zöldség jóval több, mint egy egészséges alapanyag, igazi kincset jelent a szív számára. A brokkoli rendszeres fogyasztása jelentősen hozzájárulhat a szív- és érrendszer egészségéhez. Kiemelkedik antioxidáns és gyulladáscsökkentő vegyületeiben bővelkedő összetételével. Ezek az összetevők együttműködve minimalizálják a gyulladást és az oxidatív stresszt, melyek mindketten szoros kapcsolatban állnak a szívbetegségek kialakulásával. A brokkoli jó adag élelmi rostot tartalmaz. Egy csésze főtt brokkoli rózsa körülbelül 5 grammot, ami jelentősen hozzájárul a napi ajánlott bevitelhez. Bár ismert, hogy a rost segít csökkenteni a koleszterin szintet és egészségesebb vérnyomást támogat, sőt, a magas rossz tartalmú étrendek a szív védelmét szolgálják, kissé lehangoló, milyen könnyen el lehet hanyagolni ezeket a szokásokat. A rust mellett a brokkoli csendben olyan fontos ásványi anyagokat is biztosít, mint a kálium és a magnézium, amelyek mind arra dolgoznak, hogy segítik a vérnyomás stabilitását és az érrendszer egészségét. Még ha ezek a hatások gyakran csak akkor tűnnek fel, amikor hiányoznak. Tudományos kutatások hangsúlyozzák a különféle keresztes virágú zöldségek, így a brokkoli védő szerepét a szív szempontjából, és arra utalnak, hogy rendszeres fogyasztásuk lassíthatja a kalcium lerakódását az artériákban. Folyamatot, ami kezeletlenül szívinfarktushoz vagy stroke-hoz vezethet. Egy idősebb nőkkel végzett vizsgálatban például azt találták, hogy azoknak, akik többet fogyasztottak ezekből a zöldségekből, az artériái kevésbé voltak merevek, és inkább nyitottak maradtak, ami alacsonyabb. Szívprobléma kockázatra utal, még azok a levesek is, amelyeket brokkoliból és hasonló rokonaiból készítettek, inkább csökkentették a vérnyomást, mint a gyökérzöldséges levesek. Ilyen egyértelmű bizonyítékok fényében különös, hogy minden előnye ellenére a brokkoli sokszor a vacsorás tányérok szélére szorul vagy csendben feledésbe merül. A brokkoli, amelyet általában ártalmatlan zöldségnek tartanak,
csendes hatalmat gyakorolhat a vérnyomásodra. Szelíd, rejtőzködő rózsái észrevétlenül dolgoznak a háttérben, befolyásolva keringési sorsodat. Ridd be az ételedbe, akár salátában rejtve, akár sötétre pirítva a szélein, és anélkül csalogatod be szív és érrendszeri hatásait, hogy észrevennéd, mennyire beszűrődhet az egészségedbe. A soron következő a sütőtök. A vibráló, narancsárga héj egy tápanyagban bővelkedő forrást rejt. Ez nem csupán egy ünnepi tök. Magas káliumtartalma lassú küzdelem helyszínévé teszi testedet, és csendben billenti a mérleget a magas vérnyomás ellen, miközben távol tartja a stroke némán leselkedő árnyát. Egyetlen csésze már bőséges adaggal lát el ebből az ásványi anyagból. Szinte már egy csapásra teljesíti napi szükségleted nagy része. De a sütőtök sosem működik egyedül. Antioxidánsai a mélyén lapulnak, ott avatkoznak közbe, ahol az LDL-koleszterin molekuláris bomlása beindulna, őrtállnak az ereidnél, természetellenesen tisztán és fiatalon tartva azokat. No, még mindig nincs vége, a sütőtök rostjai szövetszerű hálótfomba járják át a tested. A magvak pedig aprók, jellegtelenek, gyakran észrevétlenek, magukban rejtenek jelentős mennyiségű magnéziumot, amely ásvány a szív kiugró, a szabálytalan ritmusának megelőzésében pótolhatatlan. A magokban lévő zsírok és antioxidánsok a gyulladást is csillapíthatják, miközben árnyak gyülekeznek, és szíved egyenletesen ketyeg a sötétben. Ha ez a táplálkozás mélyébe vezető utazás megzavart vagy felkeltette az érdeklődésed, egy kattintással, egy hozzászólással, vagy akár a történet következő fordulatára irányuló kéréssel támogathatod ezt a felfedezést. Kísérsd azt a feliratkozás gombot, ha mersz, mert a tudás,